Nehogy gyere le! Itt van! Nem ér, nem ér. Milyen videó lesz ez, hogy? Használjuk meg. Ugyanúgy lépám a kép is. Csak nem látom. Ja, nem látom, nem látom. Próbáld meg ezt. Menjél egyet. Azt mondtátok, hogy csak menjek fel? Hát te utána kiabáltuk, gyere le! Azt én nem hallom már. Ja. A szél. Szél! Jó van, nem baj. Nem tudom meg. Tedd be egybe. Kézütéket. Tedd be egybe. Csak kardánfék. Azt fog tenni arra látod. Ja, előzőtől megcsinálta a kézütéket. Meg csak aztán valamit a dombolába beleakadt, mert azóta nem fog. Rendesen. Ugye 3-4 kattanás után már fogod. Na gyere fel! Gyere, Béci is megpróbálja. Meg az övé. Ami jó kicsit. Gyere még, gyere, gyere! Ne! Ott le is férni a... Hát pont, ez Meg egy ma 6-szor beleakadt.